akkor még miért? Miért mondta anya, hogy azt akarta? Nem tudom, miért mondta ezt neked. De egy biztos, hogy apukád képtelen arra, hogy ártson másoknak. És bár nem voltak mindig boldogok, a fiam soha nem kiabált vele, és soha nem emelt kezet édesanyádra. Fáj, hogy ezt kell mondanom, de édesanyád hazudik, nem mond igazat. Nem igaz! Azért véded, mert apa a te gyereked. Nem. Pedig gonosz ember. Nagyon gonosz. Meg akarta ölni anyukámat, meg akarta ütölni, de igen. De igen, meg akarta ütölni. Meg akarta ütölni. Meg akarta ütölni. Nézd rám, Vicente, légy szíves. Hagyjanak engem békén. Szembe kell nézned a valósággal. Nem ülök bele a kerekes székbe. Nincs más választásod, Vicente. Ha nem akarsz életed végéig az ágyban feküdni, ki kell békülnöd a székkel. Semmi értelme, teljesen felesleges, úgysem fogok járni. Igen, nem fogsz járni, mert feladod a harcot. Mi a fenének harcoljak? Rocío kidobott, mert nyomorék lettem. Nem, ez nem igaz. Hazament a kórházból, meggyógyult. Írt egy levelet, hogy végeztünk, és látni sem akar többé. Vicente, Vicente, a húgom még mindig kórházban van. Rocío itt van az osztályon, és még sokáig itt is marad. Micsoda? És tudod, miért szakított veled? Azért, mert a baleset után a húgom arcát meg kellett műteni. Jaj, ne! Istenem! Ne! Rocío! Különös módon ez az anyuka nem akarta többé a gyerekeit, ezért úgy döntött... Nem akarom hallani ezt a mesét! A legszomorúbb mese az, amikor anyával és apával vagyok együtt. Azt a mesét kell nekem elmesélned, nem pedig azt, amit most akartál. Apukám egy gyilkos, csak ebben vagyok biztos. Én pedig anyuval megyek, bár ő nem szeret annyira engem, mint én őt. Látom. Látom, nagyon megrázott a dolog téged. Most bármit mondanék neked, nem nyugodnál meg. Próbálj meg aludni, király kisasszony, és ha megnyugodtál az ágyacskádban, aludhatsz tovább. Megígérem neked, hogy nem mozdulok mellőled egész éjszaka. Őrzöm majd az álmodat, hogy ne legyenek rémálmaid. Aludj csak, édesem. Próbálj aludni. Aludj el végre, édes kicsi kis madárkám. Azt mondta, azért akart szakítani veled, mert nem akarja, hogy ilyen állapotban lásd. Szóval ezért szakított? Igen, ezért. Azon kívül nem tudja, hogy lebénultál. Nagy kár lenne, Vicente, ha ezek után még egymást is elveszítenétek. Hiszen csak a szerelmetek maradt meg. Mert azon kívül mindent elveszítettetek a balesetben. Minden elveszett, de közben a szerelmetek az egyetlen biztos pont, ami megmaradt. Remélem, nem hagyjátok, hogy az meghalljon. Remélem, nem hagyjátok. Mondj csak, egy kicsit jobban vagy már, lányom? Az idő segít újjutni mindenen, igaz? Akkor gyorsan teljen az idő, de szélsebesen. Remélem, nem a drága férjem. Ne, az. Szerinted ő az? Nos, mindjárt kiderül. Itt lakik Maricsúj? Igen, itt lakik. Beszélhetnék vele? Miért beszélne vele?
Adrián González bízott meg a feladattal. Carillo ügyvéd vagyok, állok szolgálatára. A válás miatt keresem Marichuit. Egy pillanat, és jövök. Lányom! Mi van? Megjött az ügyvéd, aki elvállalta a válásodat. Beszélni akar veled. Most meg mit csinálunk? Szerelmem. Vicente. Rocío, mi lett az én szegény szerelmemmel? És mindenről én tehetek. Én beszéltem rá, hogy motorozzunk. No. Candelária elmondta Onéliának, hogy mit tettem Marichuit. Nem szóltál neki, hogy maradjon csendben? Nem voltam ott, amikor megtörtént. Mire odaértem, már mindent elmondott. Ez bizony gond lehet, igaz? Igen, ennek még lesz következménye. Onélia mondott valamit? Annál is rosszabb, Eduardo. Maita ellenem fordult, mert Onélia butaságokat beszél neki. Ostobaságokkal beszéli tele a fejét. Ne engedd neki, beszélj vele te is. Te azt hiszed, hogy Onéliát érdekli, hogy megbántam a dolgot? Azt hiszed, hogy érdekli, mennyit szenvedek emiatt? Ha Marichuit nem enged, Onélia még annyira sem. Ezek szerint tényleg bosszút akar állni rajtad. És Marichuit? Vele nem beszéltem. Csak Candeláriával. Megmondtam neki, ha Marichuit válni akar, elválok tőle. Adrián említette, hogy szeretne elválni. Mennyi ideje van férnél? A maival együtt 4 napja. Hogyan? Jobban mondva, csak 1 éjszakát voltunk együtt, azóta nem láttam a férjemet. Megtudhatnám miért? Azért, mert elküldtem a csodába, és szakítottam bele. Vagyis elhagyta a családi házat. Hogy? Eljött a férje lakásából. Nem, nem az ő lakásából, hanem egy haverjáéból. Nászútra mentünk oda. Gond lehet már, ami az asszonytartást illeti. Mi az indíték? A micsoda? El kell árulnia nekem, hogy miért hagyta el a férjét. Ez a legfontosabb részlet a válási perekben. Miért hagyta el őt? Hallgatom, Onélia, alig várom, hogy elkezdje. Miről van szó? Juan Miguelről és arról a zöldséges kofáról. Már tudom, hogy miért hagyta ott a lány az esküvő után 1 nap. Miért? Valami miatt, ami a múltban történt köztük. Borzalmas dolog. Igen, igen, ezt Eduardo is említette. De hát mi történt? Évekkel ezelőtt, amikor még nem ismerték egymást, megbántotta Marichuit. Mindenképpen tudnom kell, hogy mi történt maguk között, és vajon miért akar elválni néhány nappal az esküvő után.